Sziasztok, én Szabó Ákos vagyok, és rendhagyó helyről, tengerpartról, de nem Európából köszöntelek benneteket. Egyiptomban vagyunk, Sharm el-Sheikben, február 22-e van, és azért vagyok ennyire totálisan szétesve, mert éjfél, nem, hát 10 óra 10-kor indult a gép Ferihegyről, hajnali 3-kor szálltunk le Egyiptomba. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Elmentünk egy szállodába, de ott a taxissal volt egy kisebb kalamajka, de erről majd egy kicsit később. Szóval itt vagyunk Sharm el-Sheikben, éppen 22 fok van, a nap nem süt. Elvileg a hét további részében verőfényes napsütés lesz, de most egy kicsit erről az egyiptomi téli nyaralásról szeretnék beszélni, mert így nagyjából, ahogy kezd összeállni a fejembe a koncepció, az jön ki, hogy igazából ez így egy hétre, 2 főre nagyjából megáll annyiba, mint egy 2 éjszakás wellness, bármelyik magyar wellness szállodába, de legyen az, hogy 3 éjszaka, és annyira viszont biztos megáll az 5 csillag all-inclusive, de erről egy kicsit később. Hát sziasztok, kedves nézőim! Itt szeretném bejelenteni, nagy bejelentésként, hogy elindult az új magazinunk, a kalauzum.hu. Nagyon jó oldal lesz, próbálunk értéket teremteni, tech, gasztró, életmód, utazás, mínusz, bulvár, sallang. Tartsatok velünk, remek lesz. Ez volt a promó, térjünk vissza Egyiptomra. Hát ja, kicsit eltököltem, mert nagyon kevés vágóképet csináltam, de semmi baj, májusban megyünk vissza Egyiptomba, ugyanis Sharm el-Sheikbe, akkor sokkal több vágóképünk lesz, remélhetőleg, de addig is gyorsan egy 5-10 perces videót szeretnék erről készíteni most nektek. A lényeg, február végén voltunk Sharm el-Sheikbe, a névnapomat ünnepeltük kint, meg igazából ez volt a nászutunk. Szóval, lényeg, amit mondtam, hogy kalamajka volt, lefoglaltam Bookingon a taxit, leszálltunk hajnalba a géppel, és a taxis nem volt ott sehol. Ja, hát ezt beszívtuk, vettem SIM-kártyát, de az még nem működött, és akkor volt az, hogy először találkoztunk ezzel az arab, vagy egyiptomi, de elvileg az egész arab világra jellemző vendégszeretettel, hogy jött egy másik taxis, egyből segített, felhívta, odarendelte nekünk, odaértünk a szállodába, de hullafáradtan estünk le, arról a szállodáról azért egy pár vágóképen van, hát ez nem szálloda, hanem igazából egy szállodán belül valaki megvette egy szobát, és azt kvázi ilyen Airbnb-ként adta ki. Szóval az első 2 éjszakát azt a mögöttem látható szállodába töltöttük, és a 2 éjszaka volt összesen 14 000 forint. Szóval még mutatok a szobáról a pár vágóképet, hogyha összepakoltunk, és akkor érezhető lesz, hogy ez miért került ennyibe. Azonban innen, amíg lemegyünk a városba, egy kicsit körbenézünk, aztán átmegyünk arra a desztinációra, ahol végleg leszünk. Azért nem lettünk ott először, mert össze-visszatette a Wizz Air a járatokat. Szerintem olyan reggel 9:30 lehet, és most már tök jó idő lesz. Tegnap esett, de ezen a héten amúgy már végig ilyen 25-26 fokot mondanak. Na most, ami fontos, hogy Sharm el-Sheikh az igazából egy üdülőváros, itt nem nagyon van mit megnézni. Májusban azért azt a 2 látnivalót, azt mindenféleképpen meg fogom nektek mutatni, de addig is leginkább ez a nyaralásról, az evésről és az ivásról szól. Ami itt fontos. Hivatalosan van egy hegyi egyiptomi pénzük, aminek van egy fekete piaca. Tehát dollár fekete piac van, 2-szer jobb árfolyamot kaptok, mint a bankokban. Érdemes kivinni KP-ba dollárt, mert sok esetben csak a helyi egyiptomi szuszmák pénzükbe adnak vissza, de viszont dollárral vagy euróval nagyjából bármit el tudtok érni, és így tényleg így egy doboz cigit 6-700 forintért meg tudtok venni, vagy bármi más üdítőket pár száz forintokért be tudtok szerezni. Sharm el-Sheikben mi egy Hard Rock Caféba ettünk, persze kövezzetek meg, vágom, azért ettünk ott, mert nem akartam az utána következő 1 hetes all-inclusive nyaralásomat végig fosni meg hányni. Ezért egy Hard Rock Caféba mentünk be, innen is üdvözlöm őket, nagyon jó volt a hambi, nagyon jó volt a limonádé, és marha békön tettek bele, persze mert muszlimok és nem esznek sertést, nagyon király volt. Szóval egy ilyen lehetetlen taxival átmentünk a saját szállodánkba,
ami már tényleg egy egyiptomi 5 csillagos all-inclusive ilyen resort volt, és amiért én ezt a szállodát választottam, az az, hogy jól nézett ki a medence, jól néztek ki a kaják és a piák, illetve nagyon közel volt a korallzátony. Mert ugye Sharm el-Sheiknek és Hurgadának a legfontosabb vonzereje a korallzátony. A korallzátonyról lesznek videók, ne aggódjatok, meg képek, brutálisan nagyon jól nézett ki. Tényleg, hogy én voltam Ausztráliában a nagy korallzátonynál, és nem azt mondom, hogy ez sokkal szebb volt, hanem ez sokkal közelebb volt, mert 50 métert mentél be egy palún, és ott voltál, szóval ez azzal szembe király, mint Ausztráliában, ahol 2 órát kellett hánykolódni egy hajón az óceánon. A korallzátony lenyűgöző volt, február végén a tenger az ilyen 25 fokos volt, a szállodába fűtötték a medencét, a medence is egy ilyen 26-27 fokos lehetett. Szóval ez a szálloda komplexum, ez nagyon jól őrizve és szeparálva volt mindentől, éppen ezért nem volt az, mint a görög videókban, amit mindenki imádott, hogy bazársor meg ilyen turistáskodás, nem is nagyon hagytuk el a szállodát, de beszéljünk egy kicsit a szállodáról. Rengeteg orosz, ukrán turista volt, ugye az oroszok Egyiptomba utazhatnak, az ukránok Egyiptomba szintén utazhatnak, itt ebből nem volt ilyen etnikai konfliktus, tehát hogy ezt a háborút, szerintem igazából így ez a réteg, ez nem annyira érzi meg, viszont erre fel kell készülni arra, hogy az oroszoknak van egy stílusuk, amivel én magam részéről nem annyira tudok azonosulni ezzel a tolakodással, meg pofátlansággal. Mindegy, nem akarok rage-elni, ez a Sunrise Remal Resort szálloda, az tényleg amúgy hibátlan volt, és egy nagyon szép szobát kaptunk, ami a medencére nézett, és az előző szálláshoz képest ez már tényleg azt éreztem, hogy kapok valamit a pénzemért. A medencék igazából csodálatosak voltak, kristálytiszták voltak, jó volt a víz, az, hogy volt benne egy bárpult a medencébe, és ott tudták koktélokat rendelni, az tényleg megint igazán király. All-inclusive-ban voltunk, ugye ez azt jelenti, hogy reggel 10-től éjfélig korlátlanul nyomathatom az alkoholt, és szinte egész nap tömhetek valamiféle ételt a csepp kis testembe. Hát mind a kettővel éltünk. Az italokkal és az ételekkel azonban volt némi probléma. Mi a mojitóra álltunk rá, mert azt jól meg tudták csinálni, viszont hagyták a szódát és Sprite-tal csinálják a mojitót, ami azért egy kicsit meredek, és ha nem volt menta, akkor mentalikört öntöttek bele. Ez azt jelenti, hogy a napi 10 koktélunkból 3-4 az nem volt jó, de azért a napi 10 koktél 15-öt fejenként azért próbáltuk letolni, mert hát azért megmutatjuk, hogy mi itt a pénzünket megesszük és megisszuk, mert all-inclusive-ban mindenki ezért megy. A kajával az volt nekem a problémám, hogy egy kicsit ilyen, kevés volt a hús, nem volt annyi tengeri cucc, és ami volt, az nagyon ilyen konformista módon volt elkészítve. Nyilván ezzel ők tömegturizmusi igényeket akarnak kiszolgálni, nem az én egyedi különlegességeimre kíváncsiak, de azért minden nap találtunk valamit, amivel azért bőségesen jól tudtunk lakni. Rengeteg saláta, rengeteg zöldség volt, nagyon sokfajta kenyér, rengeteg ilyen tésztás, zöldséges ragú, tehát ugye a vega kajákból ebbe a szállodába azért szerintem felülreprezentáltabb volt az arány. Este voltak persze programok, azokat néha megnéztük, néha nem. A szoba az nagyon kényelmes volt, voltak szúnyogok, de volt a szobában szúnyogriasztó, szóval ezért is pluszpont. És hát igazából itt töltöttük az egy hetet, de ez a korallzátony, ahogy a videókon is láthatjátok, ez igazából tényleg kihagyhatatlan. Annyira elképesztően gyönyörű, és oda jönnek a halak, és annyira testközelből láthatjuk ezt a természeti csodát, hogy én igazából teljesen el voltam ájulva. Tehát ugye erről rengeteg képet, rengeteg videót készítettem, egész egyszerűen csodálatos volt. Tehát nem tudtam vele betelni, minden nap lementem, megnéztem őket, snorkeleztem, nagyon-nagyon, tehát tényleg ez kihagyhatatlan. És most back to the matek. Szóval, a repülőjegy az azt hiszem 50 000 forint volt oda-vissza kettőnknek. A sínai félszigetre, tehát Sharm el-Sheikbe, hogyha nem akarjátok elhagyni a sínai félszigetet, akkor a sínai vízum elég, ez nem kerül pénzbe. Cserébe az egyiptomi vízum az azt hiszem 10 000 forintnak megfelelő dollár, azt hiszem 25 dollárba kerül, de hogyha csak Sharm el-Sheikbe mentek és nem akarjátok hajóval elhagyni, hogy buvárkodjatok, vagy nem akartok átmenni Hurgadába vagy Kairóba repülővel, akkor ide nem kell vízum.
Az első szállásunk az azt hiszem 10 pár ezer forint volt, az olyan is volt. A második szállásért azt hiszem 160 000 forintot fizettünk 7 éjszakára. Nem, 7 napra és 6 éjszakára ketten, all-inclusive-ba, úgy, hogy egy csodálatos, nagy, hatalmas, tágas medencére néző szobánk volt, korlátlan kaja, pia, közel volt nagyon a korallzátony, ahova amúgy egy kis busz vitt le minket. 200 méter volt, de az emberek többsége lusta annyit sétálni, vagy annyira meleg van nyáron, hogy nem tud annyit sétálni. Szóval beleültettek egy kis buszba, és az körülbelül 1 perc alatt beért, onnan lesétáltál a tengerpartra, és egybe bementél a pallón, és mehettél snorkelezni. Ja, tegyük hozzá, hogy persze ott is volt bár, tehát kajálni, piálni, egész nap bárhol tudtok medencézni, ugyanarra oda kell figyelni, a medence ilyen a téli időszakban csak 5-ig van nyitva, mert 5 órakor már így lemegy a nap, egy kicsit lehűl az idő. De az idő az tényleg ilyen volt. Nagyon szépen lebarnultunk, egy kicsit le is égtünk, de 30 fokos hőérzetünk volt, meg a napon persze 35-36 fok volt, de amúgy egész este, egész éjjel ilyen 18-19 fok volt, napközben 25-26 fok, remek időjárás volt, egyszer volt egy ilyen minimális eső hajnalba, de hát azt átaludtuk, azzal nem foglalkoztunk, de az, hogy a szállodai medencéket fűtik, ez egy nagyon-nagyon jó pont. Cipruson szerintem a legtöbb szállodában ilyen nincsen. Na és akkor azt szeretném elmondani, hogy az egész kalamajka körülbelül fejenként 100 000 forint alatt megállt, hogyha ennél kevésbé impozáns és szép szállodába mentek, akkor már szerintem ilyen 120 000 forintért találtok all-inclusive szállást ebben az időszakban. Kettőtökre. Tehát fejenként 80 000 forint alá le lehet szorítani a vörös-tengeri, korallnézős, all-inclusive, egyiptomi, téli 25-26 fokot. Ezzel nem tudnak a magyar szállodák versenyezni. Győzzetek meg, kedves magyar szállodák, hogy tudtok ezzel versenyezni árérték arányba. Én mindenre nyitott vagyok, én szeretnék ebbe hinni. Szóval az arabok nagyon vendégszeretőek, nagyon kedvesek, és igazából nagyon jól éreztük magunkat. Én ezt a szállodát nyugodtan merem ajánlani, de a környék összes többi szállodájáról amúgy jó vélemények vannak. Volt némi mentális és logikai átállás, amikor megcsináltuk az új honlapot, ezért is volt ez a videó ilyen rövid, meg kicsit vágókép nélküli, meg szedett-vedett, de ne aggódjatok, amikor ezt ti látjátok, akkor én már éppen Isztambulba fogok nektek egy csodálatos 2 részes epizódot forgatni, és utána visszatérünk a szokásos kerékvágásba. Itt van a Samsung Galaxy S24 Ultra, éppen tesztelődik, jön még egy csomó termékteszt, jön még egy Xiaomi okoskamerás rész, és nyáron megkezdődik a szezon, Balatonra megyünk, remélhetőleg vándortúra, művészetek völgye, pörögni fognak a terméktesztek, és sokkal jobban rá fogok feküdni a YouTube-os tartalomra nektek. Szóval tényleg Egyiptomot mindenféleképpen adjátok be, ez a korallzátony kihagyhatatlan. Ja igen, még annyi, hogy még tervezünk visszamenni Kairóba is, és hát nyilván arról is lesz videó. Szóval köszönöm szépen, hogy megnéztétek, örülök, hogyha velem tartottatok, csekkoljátok a kalauzom.hu-t, mert tényleg egy ilyen pöpec oldal, és tényleg ez a mi szerelem gyerekünk. Szóval köszönöm szépen, hogy megnéztétek, én Szabó Ákos voltam, sziasztok! Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.